Sziasztok, Lassecki Márton vagyok, visszatérő páciens vagyok a klinikában. Voltam már fogtömésen, sokszor voltam fogtömésen, mondhatjuk visszatérő vendég vagyok. Eddig sosem csalódtam, mindig fájdalommentesen, és ami nekem fontos, pontosan volt az időpont és a kivitelezés is. Van egy koronám is, amit egy régi, rossz koronát javított ki a doktor úr, és tökéletesen több időpontra kellett bejönnöm, minden időpont profi módon volt megszervezve és kivitelezve, és azóta sincs, az évekkel ezelőtt történt, azóta sincsen semmi problémám ezzel a koronával. Visszajárok fél évente, egy évente fogkőleszedésre, hogyha bármifajta problémát találnak a szájamban, a fogaimban, akkor rögtön jelzik, és a legközelebbi adandó alkalommal már tudjuk is csinálni. Nagyon szeretek ide járni, a rendelőben mindenki kedves velem, tájékoztatnak, amikor megérkezek, segítenek, hogyha bármifajta kérdésem merül fel, és eddig még sosem mentem el innen fennálló problémával.